hamar. Nézd, ez ami készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás. Nézd, ez csak egy készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás. Nézd, ez csak egy készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás. Nézd, ez csak egy készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás. Mindenre gondolnak az emberek, mi csak szövegelünk, és nem mondjuk meg. A tömegből rám néz a gyönyörű lány, én rám mosolygok, na meg ő is rám. Mikor végeztünk, oda jött hozzánk, sokat beszélgettünk, szóval be nem állt a szám, később elég lépett egy nagy darab ember. Mit csináltok ti itt ketten? Beszélgettünk, ugye nincs harag, tőle nem egy nagy darab, és mikor nyújtottam a kézembe, ellökölt, hogy mit csinálsz, te hülye lököl, csak kezet akart fogni, nem vetted észre, csak egy készfogás, vedd már észre, nézd, ez csak egy készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás, nézd, ez csak egy készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás, nézd, ez csak egy készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás, nézd, ez csak egy készfogás, nézd már, mindenre ez a megoldás. Milyen tudatlanság, ugye érthető? Nem mindenki fogadja el, úgy mint a nagy menő, főleg akkor, ha ilyesmi a helyzet, hogy olyod meg a gondodat, törheted a fejedet, mert minden embernek ilyenkor elmegy a pumpa, neked is gondolom a sors jött hozzá, pedig te nem akartál vissza, mert nem tudhattad, hogy mi lesz akkor, ha beszélgetsz a lányal, ilyenkor a készfogás, hiába régi szokás, nem mindig ez a legjobb megoldás.